Vas Albert, üzenet haza. Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó. És törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek. És nincsen ború örökké való. A víz szalad, a kő marad. A kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen. Ha sáska rágja is le a vetést, ha vakond túrja is a gyökeret, a világ fölött őrködik a rend, és nem vész magja a nemes gabonának, de híre sem lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat, a víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa. S a vérző csongból virradó tavaszra új erdő sarjad győzedelmesen. És még mindig lesznek fák, mikor a rozsda, a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtó kéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá velt a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a háznak, mely felnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel. Nemzedékek őrváltásain jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, és az erkölcs ősi hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezer új kőműves kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti még a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, és épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt. A fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad. Üzenem volt barátaimnak, akik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is barátjuk leszek, s nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk, és leszünk egy cél és egy akarat. A víz szalad, de a kő marad, a kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesnek és alávalónak, annak, akit a fájás űz, és annak, akinek a kezéhez vércseppek tapadnak, vigyázzatok és imádkozzatok! Valahol fent a magas ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok. A víz szalad, és csak a kő marad. A kő marad. Maradnak az igazak és jók, tiszták és békességesek, erdők, hegyek, tavak és emberek. Jól gondolja meg ki, mit cselekszik? Vigasztják már az égben fent a rostát, s a csillagok tengelyét olajozzák szorgalmas angyalok, és lészen csillagfordulás megint, s miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, s ki mint vetett, azon képen arat. Mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad.